Ne! Kapcsoltam be, csompolsz. Benézzük az épületbe. Oké. Azt a rohadt, ez itt volt mellettem, azt nem vettem észre, belerohanok. De engem még targetelnek, nagyon jönnek. Ezt most muszáj volt amúgy. Ez tényleg muszáj volt. Nekem egy olyan perezéket, ami jobban akar. Ott van ugrálós. Szóval nem van. Na valók, nézd meg, lehozom, figyelj! Ez csak onnan jössz, ez benne volt. Ez benne volt a streamben. Látszatotnak kis geci, nézd meg. Ja, így ül a sarokba, így jó, van a respawn. Menjünk segíteni a Jöttök, ma itt tetőről jönnek. Yes, let's go. Ezt nem ütik ki, hát... Egy villanyoszlopot csak kivinne már. Nem fogja. Nem vannak. Tudod is, vagy csak mondod? Fent nincsen trap, ezért valószínűsítem, hogy nem vannak. Itt van fent vannak. Igen, arra én épp krumplit sütök a szobába, az airfryerbe. Jól mondom. Tényleg krumplit sütsz? Nem mondom. De hogy sütök krumplit? Vagy nem? Nem krumplit, nem Mit sütök krumplit. vételsz? Krumplisütő vagy? Sütök én krumplitba ezek. Miért a faszért lenne nekem az airfryerbe a szobába? Hát mit tudom, hogy kinézem belőled? Kifagyott a játék, mert véletlenül... Vagy nem tudom mit csinál, de véletlenül elkezdtem állítgatni az RTX beállításokat is. 80%-os ülétem van Darius a bronz 1-ben. Hogy van bronz 1-ben 80%-os ülétem Darius? Mondd már meg nekem. Magyarázd már el Úgyhogy nekem havonta játék, egyszer hogy játszik Darius-t. de akkor nyer. Egy 8, A boss. akkor nem menjünk erőt. Hát menjünk erődbe. 3 boss, itt van gunszék. Búvolgatott, nem van. Ez a gyerek is úgy nézett ki, mintha izéltem, mintha De hogy jöttem volna kéne játszani. Azt nem maradt, nagyon jó, beleállt a fába. Na senki. Most csak ketten haltak. Hú, telibe RPG-ztem. Ez nem viszont ezt. Az ember. Hátba. Halt. Befagytam. 10 FPS, mi a faszom van? Dávid? Problémába ütközött a Rainbow Six streamer. Van egy bent szerintem. Ez baj. Igen. Kis szobában. Fekete-fehéren látszik, csak feketén látszik minden. Ez nagyon tetszik. Mi a fasz? Nézd csak, Tényleg. return to menu, nyomjak olyanra rá, de szerintem nem tudok veletek kilépni. Itt van, hogy if you return to main menu, don't reconnect to the match before it ends, you will 60 percre. Yeah. Hát akkor ez... Suspension kap. Én véletlenül kiléptem. Az igen, bannak. És akkor nem tudunk játszani egy óráig, te veled? Igen, meg valaki tőlünk kilőtte A csapatból. én csapdámat. Igen. Igen. Oh, ne! Meghalt. Mindenkinek most az jó volt. Először jártunk sírkörök, tehát... Istenem, de hülye vagyok. Hát nem. Neki is kellett volna menni még egyszer védeni. Rohadék volt. Hát ez igaz. Bár most streamelek, úgyhogy nem szabad ilyeneket mondani, Dávid, szedd már össze magad. Jaj, Úgy kell, hogy a tanár. És akkor tanár. így jó. Így. Igen. Hát pláne ott van a headquarterük szerintem a Debrecen Egyetem mellett, és hát ott is van egy... Akkor a tükök kimenni, hogy el se hiszed. És még világít is este. És nézd meg még egyszer. Na jó van. Oké, hát komolyan mondom. Hagyjad már. Nem nézi senki a streamet. Nem, micsoda. Pont, hogy ők nézik. Ha Az említett cég nézi, lemerem fogadni. Igen. Te lootottad ezt a szobát, meg? Aha. Sem. Aztán megnézegettem meg ezeket a cuccokat hátra. Mi történik? Hát, Nem ölöd meg! Nincsen történni, ez mozgóban. Nagyon jó vagy. Hello, what's up? My friend should kill you. Oké? Bemegyek rá először, letankolok meg. Itt van! Látom. Lőjed. Rász, Tozos csak. Öld meg! Gyerünk, Dávid! Nincsen ammo. Oh, Szép! Utolsó ammo. Szép munka. A kis tozos csöves. Mennyit tankoltam én itt ezért neked? Hallod? Most ki kell menni, és meg kell nézni, hogy hányszor találtam, mert nem hiszem el, hogy nem Jaj, találtam meg meg. lő valaki, jó, menjünk ki fel akkor.
Ott 6-os a gyerek. Basszus. Az a szedjet szegyúlni a csirkédet. Fontosabb, mint az, hogy a toposod döglődik. Na gyere. Na gyere. Kis Caitlyn-om. Mit akartok? Na is megzem. Igen, az vagyok én, testvérem. Hát igen, azért kettőt elintézek még így is, úgy is. Úgyhogy flashelgetnek is, meg mit tudom én, hát igen. Megvan! Hogy végyeztem az Iréliát így is. Már Grandmaster a Farm Champs, not Camps. Igen, nekem meg Challenger a globális védelmi rendszer. Jaj, Challenger a globális védelmi rendszerem. Nekem meg az csak Master. Nem is Grandmaster. Grandmaster, nem is Hát Master. igen, de még ilyen kis Grandmaster. Jaj, Challenger, jaj. Elmentünk ami normát, és gyorsan talán meccsen. Nem, nyerni kell nyerni. Hát te mondta, hogy ez na jó, menjünk. Na, amúgy ez se rossz. Én lebukok a geciba, hogyha vesztünk, csak mondom. Atrox, na, nehogy, na. Kibanom. Legendás Atrox player vagyok. Jó, kibanom. Ez a legendás. Bármit azt, csak azt ne. Hát egy jobban, vagy nem, két jobban van. Ne, Az egyik ez R-rel kezdődik, még azzal másik is meg jobb lennél, I-vel. mint Atroxa. Hát az Irélia, ez annyira nem lehet. Azzal csak auto-attackolni kell, hogy lehet ezt elrontani? hát... Nehéz. Nehéz. Kell, a kompetitív is auto-attackolsz. A velkozok azok általában mind köcsöng. Igen, ez... Igen, nagyon nehéz velük játszani. Hát mert ult, ez dead. Hát akkor meg én is leultizom, és akkor annyi volt az ulti. Hát neked range-be kell kerülni valahogy. Hát jó van, hát ráflash ultizom. Igen, Várj, mondjuk. meg tudjuk. Amúgy, mondd ezt valamit. Biztos, hogy Az húk. Nem húk. a Akkor mestert, flash húk. hagyni kell dolgozni a mestert. Hagyni kell dolgozni a Jó, mestert. hát nem fog így, nem fog húkolni, amúgy. Igen. De hogy nem, Na, ott is. és tényleg? Tényleg. Misszeltem azért a dárdát. Kiflasholt a szarok. De, szar vagyok. Dupla ignite van rajta egyébként. No! Wow! Nem volt képernyőben. Random lőttem a flash-t amúgy. Az mindig jó. Ó, mindenki ilyen flasholt? Akkor nagyon, én is flasholtam. Te is? Aha. De te csak azért, mert flash-elje, te is? Flash autoltak, nem flash autoltak Ja. volna, akartam csak felkenszeletem, mert szar vagyok. Jó, Nem, hogy pedig beszélsz. megoldom volna szerintem. Hú, Na nagyon jó. jó volt ez. Na. Jó level egy van. Nagyon jó. Nekem semmi All eszembe flash, I think. Hát, az all flash, ez szerintem csak 2. Nagyon max 3. Az meg lesz. Védő. Hát tudom. Lehet, hogy nyomtasson. Az meg, de... És elviszi a Az. Blitzcrank. Jó, na. Az igen. Ezért flasheltem el. Jó. Hey! What are you doing here, my friend? Beszorult vagyok. Na, Ez mennyire ez már el nekem valaki így, hogy esik a hó. ez egy speciális játék. Látom. Hát de az vicces, hogy tudod, hogy folyosón nem esik, ahogy jössz lefele. Nem, csak nem, itt csak lent. itt lent. Igen. Pont kifogy az üzemanyag is. Tankolt fel. Hogy kell tanulni? Bassz meg! És a hülyes elrobbantja, bazd meg! Még robbantotta Az meg, fel! ezek most lőnek, ezek nem mi voltunk, ugye? Bassz meg, balog! Ne hagyjál már itt, na. Na hagyjuk. Hát de gyertek ide. De. Már körbe benne vagyok. Én megint. Tudom.
Csak melegítettem a motort. Kész legyen, mikor Igen, beszáll. melegítettem, mentél volna elfel. Na, Várj, hát várj, kicsit lőjed előrébb, őket, akkor lőjed. Ne te Balog, ne te, Az bazd a meg a lőjed, kocsiból. az alig van Lőjed. Kifogyott a lőszer, bazd meg, Gyerünk kifogyott a már. lőszer. Az nagyon jó. De belementünk ebbe a szarba! Én nem úgy leugrok a szigetre. Ah, ne. Az mi? Geci, ez Mit mi csináltál volt te? neki? És nem a kocsin, hogy meghaltam. Ott mennek. Ne lőj rá, bazd meg, hát tudják, hogy itt vagyunk. Az benne a kocsi tetején áll, nem tudom, hogy észrevetted ez, Dávid. Hát nagyon jó. Végül is. 400 HP van, 400 HP van, Kapták, menjél kapták. ráfele a faszomba. Hát leestem, leütött a fa. Lesztanoltak. Dávid volt. Nagyon jó. Szerinted, ki ez a rohadt lég szerinted? Nem számoltalak le. Közben lőnek a emberek. Menjél, Benni, bazd meg! De buzi, ez Hát- kiszállt a kocsiból, én ezt a kiszálltam, hát le volt rohadékot, bazd meg! stanolva. Én meg itt Hát le volt várom, bazd meg, hogy stanolva. menjünk! A kurva szálltokat, ti béterek! Googolgatok közben, hogy ellőjenek. Kugolgassál! Megmenekültem, köcsög! Hát ez googolgatás sem ment. Meg... Menjél, bazd meg! Ne nokkolnak mindjárt! Van egy shieldem. Hogy érzem, hogy És miért? Megégetett a tűz, ott berepültem az épületbe! Megyek a Hát legfelszebbnek, megyek a hol legfelszebbnek. vagy? Itt. Jó, oda berepültél. Hát. Milyen gyors. Hát hogy tud level egy ilyen kéttöt húzni? Mik ezek az emberek amúgy? Olyan emberek ellen játszok most, hogy ilyeneket nem is láttam még. Hát... Kettőt kúz level Igen, egyen. igen, hát itt azért bronzba. Ezt így Komoly érték, emberek befolták, vagy mi? Mióta nem játszottam vele? Én nem láttam, esküszöm nem láttam még én. Hát nem befoltál, csak te nem tudtad megcsinálni, beélni. Ez ilyet nem lehet csinálni, hát ez akkor várni kell mindig, hogy igen, 4 én is másodpercet. ezt mondom. Néha, hogy ilyet nem lehet csinálni, de hát... Így. Ez tényleg nem lehet. Hát, igen. Én mondom neked. Tulajdon. Csak meg kell ölni. Megfogom. Ne! Megölöd csak. Így nem ölöm meg. Akkor harcos bírni. Hát jó, de Amu ellen. Ilyesmi. Hát most ez... Amu ellen letelítve sokat nem fogsz elni szerintem. Ha mondjuk HP-t épít, akkor lehet. Hát meg amúgy is. Amúgy is, hát egy tankot hogy jössz meg letelítve? Jaj, hogy jössz meg letalítével? Fedebb vagy nála, versz rá Ja, két szint. Fedem vagy, Ne, ne interd le a topot, Na, és látod, akkor itt jó van, lesz, hogy nem ott tudom, is van, hol vagy a boton. a zene Ezt csinál. pontosan ezt írja le, tessék. Hát de fedem Ennyi. vagy nála. Nem És van hogy hát a tank fedebb nálad, akkor nem ölöd meg mással se. Tök mindegy. Nem, bármire. Vén nem megölöm. Szét. Bármilyen. Jó, egy gyenge vén nem öli meg. De hát, dehogy nem, szétszeri. Ne, csak. Van jó? Elrúgni a fenébe. Szép! Én kárata megölöm. Szaladj fel, Hát azt lassanak. szaladj fel. Ez a fak és ez azt tudja, merre van. Az azt sem tudja, hogy hol van. Az csak így járkálsz. Na, megvan a küldetés. Megvan a küldetés, nice. Igen, survival is kell, így. Ja. Mi? Hoppá, hát egy kis Jaj. alt F4-ezés. Köszönöm. Azt mondom, hogy lelősz. Na, hello. Nem, ott az izé felnéztem és bekattintottam a játékba. Meghallgatja túl messze megyek. Nem tudom, hogy jelölöm. Leszedni csak nem szedik le. Hát én leszedhetem még. Vicces lett. De nagyon. igen. Leveszem a jelölőt. Láttam már ilyen videót, hogy valaki leszedte. Utoljára mi kell Mindegy, hogy játszani? mivel játszom, mert semmivel nem használod a képességet. Igen. tehát- Na és ezt most nekem mondod? Igen. Mi azt mondja, hogy mindig használom a képességeket. Nem tudom mire gondolsz. Mit csinál? Ez nem is itt van. Szerintem benn van abban a kis házban ott jó. Ezt nem hiszem el, ezt nem hiszem el, ezt nem hiszem el. Ezt én nem hiszem el. Hát ez ilyen nincs a világegyetemen. Így voltos az ember, hogy mákos. Ez mi volt? Süket a gyerek. Az végig szaladt. Ez olyan mutatvány volt konkrétan, amit én szoktam csinálni. Szerem, szedjed végre. Mögötted! Behind all. De engem lő le. Mi? Húha. Orn, MF Iréja, Swain, Lux. Kikaptam, hogy tök minden szarn és Heimerdinget pikkeltem valamiért. Valamiért. Jó az a Heimer. Jó az a Heimer.
700 HP. Meg így, ha ide jönnek az én közel, és csöves robotaim, az így nem olyan rossz. Az nyilván meghal az összes. Oké. Hát igen, kis Ez az, szar az az. ilyen robotokat. Így még beírtad, Most úristen, micsoda aztán. Így. Hát csak a Swainnek is van. De az is meg... Na jó. Gyertek. Na jó, na ez szarvas lesz. De full ignoráltak mindent. Jó kevés HP-m van. Na erről beszéltem, csiszol. Gyerünk! Add meg őt is! Ahá! Csak minden miattam volt ez az. Értem, hogy mészhetik ezt a karaktert az emberek, ez ilyen parancsolgatós. Tehát leszálltam, beleszálltam. Nem jó, vissza akarok szállni! Vissza akarok szállni! Gyere! Oké. Jó helyen vagyok most már. Miért a cilláig? Igen. Oké. Ez jó lesz. Lassít. Lassítom. Lassít akkor. Nem baj, hát pedig az rajta volt szerintem. Ennyi jó. Nagyon, el van törve a lába nagyon. Nem tudok nem forog a karakterem fekve. Ó, basszus, bevisszáltam. A gyerek sétálva ment be az mögé, az elem mögé, és nem bírtam megölni. Jó, de jobb én vagyok. Hát a garázs mögé. Valaki motoszkál itt amúgy, csak nem tudom, hogy hol. Néha hallok be. Megvan! Jaj, de beszartam! Hú! Akkor a Green Tracerrel elkezd lőni felém. Hát igen. A piké már. Csak elfogy a HP-m. Van egy jobbra is, oké. Ez jó. Szerintem. Kinédeltem a gyereket. Jó, akkor meghalt mindenki. És még itt ez egy nice nade, almost got me, dobok össze, hogy dob ő is egyet. Dobtam én is egyet, meg ő is egyet, és az enyém megölte ő. Hol a gránát, neki gránátozni. Én is dobok gránátot, vigyázzál majd. Jó. Túldobtam egy kicsit. Meghalt, megölted. Megvan. Szép. Akkor nem dobtam túl. Itt egy tűz. Valaki lő rám. Na, jó, üdös. Kell a Ja, tüzem. kiderül, de hát nem igaz. Adja Shotgunnal csak a lövöldözni. tüzemet. Csak fel kellett hinnem Csak a magamat tüzemet? ezzel a kis Le izével. voltam be a tüzedet. Toronynál. Átúszok Ja, a nem vízen. tudom, Nem érek át a vízen, gyerekek. Nem tudok desselni. Hát nem, hogy... Azariázni tudok csak. Az emberünk jön felszedni. Hallod? Ez egy mester. Hát szedjék be, csak szedjél már. És szedgeci és felszed. De megöl a kör. Hát igen. Az a baj. Az mi az? Az aki az a gitár? Igen, az igitár. Ez szar amúgy, nem tudom, észrevettere. És ez miért jó? Lehet vele repülni. Ó. De egy gitárral mit is lehet csinálni? Igen. Nem? Hát ez pont videót a gitár amúgy. De most komolyan, na jó, célozó sopi van, ne felőlem. Lehasonlsz. Kemény vagy, azért. Öcsém, tehát beállnak az ajtó mögé. Nem lehet írni. Mit ütött szerencsétlen falat? Lámpát akartam. Valaki bokrozik. Hát már mindegy.
Én már kim vagyok. Itt még bokrockat itt. Tudom, ez mi. Dobok egy Itt négyet. szépen sunyolva. Gránát! Jó. Mi? Te hol vagy? Itt a kis hordóknál. Vagy itt Mi, a te kis kint izé, vagy? Szoba előtt. Nem Ja, kint ja, ja, vagyok, itt a jó, szoba azt előtt hittem, hogy vagyok. rádobtam a gránátot, mondom ember, hát. Nem, De csak akkor minek, hallottam a akkor minek gránátot is. kiabálsz a gránáttal? Hát, Hát nem tudom, olyan kifele búgosan dobtam. hallgattam, hogy hova dobják a gránátot. Kidobtam az ajtón. Azt Jó, hittem, hát mondom, nem, engem nem már létezik, hogy rögtön ilyen hang megöllek. a gránát, úgyhogy... Igen. Oké. Csak mondom, nem létezik, hogy innen megöllek, hát hogy? Na, itt a folyosó végén, csak pikket, menjél közelebb, ott balra ki fog jönni, ha van ember. Jó, pikket, most pikket csak. Meghaltam. Hát, mondom, hogy pikkel csak, de futottál felé. Hát ez... Így kell csak. Igen. Hát azt csak tudod, hogy tartsad, azt úgy értettem. Na akkor itt menjünk fel egy épületbe, mondjuk ebbe. Leparkolunk, meghalok. Azt Igen. Igen. Igen, leparkolunk, meghalok. Ez pontosan itt terveztem, teljes Jó, hogy te le is mértékben. apkolódtál. Persze, abban a pillanatban olyat repültem a kocsiba, mint a rohadt. De ez nem ilyen, ez nem Fortnite. Itt megasztjuk itt a kocsiba. Hát ez nem. Itt le kell fékezni. De te is jössz nélkül, most úgy látom. Hát persze, te is kiszálltam. Hát igen. Nem, mert már megy a kör. Ez közel a kör, szerintem még fel tudna szedni, még beérni. Hát de megy a következő kör, nem értek be. De mert itt van a következő, be is tudsz jönni amúgy. Hát így nem biztos. Dehogy nem. Ha felszednél, akkor beérnénk. Húzz Benedek! Ne! Hát van meg itt hagy! Ha vagy lettél kegyetlen! Ússzál be. Ússzak be. Ússzál be. Meghaltál. És végignézte. Nézzétek, hogy 18 végignézte. HP-m van. 18 HP-m. De vissza Mit tudsz csináljak szedni. veled? Érkezek mindjárt hozzátok. Ott van a küldetés! De nézd meg! De miért vagytok Nem a ekkora köcsögök? küldetésen vagyok. De ott de Ja, miért nem, mész? nem a Miért? Nincs itt Miért? semmi. Miért? De Nem lett meg a küldetés, mert itt nincs semmi. De azért Ah, mentél oda, mert azt hitted, hogy ott van a küldetés. Nem, mert azt Nem, beszéltük, dehogy jövünk nem. ide. Azt Igen. mondtad, jövünk ide. Igen. Elindultam ide, azt ti meg elkezdtetek csatárni. Azt én nem Hát de fordultam akkor vissza, hogy nem itt voltam a volt vissza, vízbe. hogy is csatározni, te is. Na, az meg. Aj, nem vagy szétbaszódott. Egy gomnyobás és vége. Mi? Elbaszódott a stream. Az igen, mit csináltál? Ó, Istenem. Ó, hogy nyomorodjon meg a világuniverzum, ne csináld már. Hol van, geci? Az Isten nyomorod... Átszítetlen. Aha, Legjobb. Jaj, Aztán majdnem kimentem. belehúz. Hát jó van, majdnem kimentem a földbe. Te ki is mentél. Nem mentem. Ja, de Te tényleg. kimentél a Ez a földbe, te a köröd. hétből, neked másik köröd van. Jaj, de azt ez az én köröm. Jaj, hát persze. Inni a templomba kell. Na, már előjött a toxikusság előbb vele, ki adta be ez a Swarm. Úgy átcsinálok majd a falon is csak. Hello, hello, Haha, hello! szép! Ott is van. Na, visszamegyek, ezt épülök. Csak a megyünk utána. Megvan a full itemed? Hát meg. De 3-0-os vagy, na jó van, de jó, megy neked. Az mondjuk volt damage. Volt. Már hát megölöd, nem? Eltépézik. Oh! Az azért az utolsó másodpercben volt. Hopp! Hát szép. Nehogy már, na! Na! Ezt nem lehetett hagyni, csak úgy elmenni, jó? Jövök mögé. Szép volt a kis csúgyi erró hátulra. Az összes megijedt. Van nagyon kevés HP, rá kéne fesselni. Eltaláltam! Safe. Alig sebeznek ránk. Megint túlélő. 0 HP. Ezt mindenki képes, ezt behúkolod, ugye? Behúkolod, ugye? De nem is, ez nem Blitzcrank. Ja, ez nem is Blitzcrank. Ember! Ez egy... Azt a Blitzcrank úgy ráment közelre, hogy azt hittem, hogy elkezdem meg felütni, meg itt tudom én.
Ott is van. Kiflasselt. Azt a rohadt, de jó vagyok! Nagyon jó! Nagyon jó! Azt majd toltam, és mondta, hogy HP a Turret után. Majdnem megölt a flash autót akkor. Haha, van meg egy minion. Meg grabok is vannak, meg minden szar. És miért pont az én kumetem el a flash alá? Ami nem csinál semmit. Úgy visszasétáltam valamiért botra, jó, nem? És a pingelik is. Nagyon jó. Jó volt ez. Death Knight-os maszk, az jó az? Hát egyes, csak én jól néz ki. Funkcionalitása nincs. Ez jó szkó? Nem, Nem ér semmit. már ezt adtam róla a jó cuccokat. Ja. Az mi volt? Kev volt? Skevnak hangzott, de hogy milyen nyelvogás volt. Nekem olyan furcsa nyelvogás volt, nézd. Ilyen halál nyelvogás volt nekem amúgy. De... Ha még a végén Killa itt van, akkor... Na, hogy merre menjünk mellette? Itt van videókártya spawn. Ott van Killa! Ó, basszus. Tudtam én, hogy ott van, basszus. Fent van a... te tölt meg. Hát jó, csak tankos, mint állna. Szar vagyok. Nem jól az a jön ránk. Ott volt. Nem, hal meg! Meghaltál? Meghaltam. Mostanában nagyon nem szereti a játék, hogyha itt... Ajajajaj, falon keresztül. Meghaltam én is. Miért az, hogy akkor spónolja be ezeket, amikor én jövök veled? Ez elképesztő. Hát most jó, hát ennek örülni kell. Hát ez hogy? Nem, azt mondom, csak állandóan. Ez hihetetlen. Nagyon durva. Miért lövett ki? Te vadállat. Ja, te vagy ez? Azért van, hogy menjünk be. Hát így nem sokra. Gyerünk lőd le! Ott is van az assziszt, jó. Ennyi elég is volt. De mögötted van ember. Az lőtt. Robot. Na jó van. Szépen ez a fegyver amúgy. 3 golyó, Robot. figyelj. Mindegy. Azt a szedjed. Impressive wiring. Megvan! Ez hihetetlen. Megvan. Hihetetlen. Mondtam, izének az ereje. Hogy is hívják? Undorít a fegyver amúgy. Ez hihetetlen. Ez hihetetlen. Ez a fegyver, esküszöm, nem lő ki golyókat amúgy. Ez ez nulla, ez nem lő ki golyó. Ez nem lő golyót az a fegyver. Menekülj, már ezt nem tudja felszedni. Menjél, meghalsz. Szaladj. Hát a másik irányba gondoltam, hogy szaladj. Most már minden. A skin azért visszafelül meg fog halni. Na! Nem fog meghalni. Hogy tudja, hogy meddig ér el. De... Ám? Bén van a spike. Vagyis hát nem Jó ott, van. másik irány. Most Az, Mi az, baj az van? a B nekem. Ez itt jobbra. Jaj, bad, mert le van téve. Hát ezt nem hiszem el, Alex. Mondtam, hogy hol a spike, csak nekem fordított. Igen, mondta B, de B van a spike. Már mert jobbra volt a B, vagy jobbra volt. Ott. Vagy nem, a B volt. Hát amúgy meg a A volt jobbra. taking fog folyamat. Nem, itt inkább csak lebútolnak, és akkor nem kell hallgatni. B! Volt a spike. Előttem a képességet. Nice. Nem hiszik, hogy ezt elkezdjük szedni, mert sárkányoztunk így. Na, volt ott a kordon. Igen. Hát akkor meg pláne azért nem mentek oda. Ez azért, na, a B-t. Tudtam én. Azért kezdtük el? Megyek utána, hát meg tudjuk a bételt őket egy kicsit. Hát B-talán én. Hát de ne béted, beértel a bokorba. Itt kell táncolni mögül. Az megvan. Oho. Várj. Szép.
LeBlanc az topside-on menni fog. Hát Gyere, figyelj! gyere lefele, gyere lefele. Nem, jött a millió. Majdnem megöltem. A kutya meghal. Valami. Meg van neki. De neki is flash van. De meg... De neked is van flash, de jó. Amúgy. Jó, nice. Jaj, jól van. Sokan Szia, vannak. szia Caitlyn, szia Caitlyn. Nem tudok átugrani a falon, mert bugol ez a szar. Jó, akkor hagyjatok itt. Értem én. Hát meghalt mindenki. Na, hagyjatok itt, rám lesz, nem egyedül. Nem kell. Az egyet. Nem kell sem. Jaj, de rossz helyre De ultiztam. ha nem, Azt a akkor meg mindenit. free tűret. Beleütöttem a billentyűzetembe a egeret és leultiztam mindenre. Jó, hogy ütötted a mincit meg? Hát már mérlegettem az ultit. Nem be, akkor beütöm mindjárt. Egy eset talált be egyébként. De... Na jó, mindegy. Hát nem mondtad, hogy le fogod védeni. És én nem tudom benni. Le tudom védeni. Le tudod, de nem mondtad, hogy le fogod. Valóban. Á, másik oldalra jött a kutya. És egy pont kim van az Igen, út. pont kimondtad, hogy hú, de jó. Calculated. Van meg. Most megnézem, hogy... És meghaltam. Hát, hogy nem hal meg? Itt adom. Hát meg is haltam. De nem mondod, hogy pisztolya levant példát. Pisztolyan levántam veletek. Fejbe lőtt. De most És volt... hallod, Fészmaszkom, baszom. Volt... meg nem volt rajta semmi, nekem meg 8 golyóba tartott megölni. Pucérszkevet. Mi? Meghaltam. Meg. Aha. Vannak a bosszék, vagy mi? Nem, egy scab volt. Lelőttem kettőt, és ott volt még egy harmadik az autó mögött Google. Én meg elkezdtem lootolni ezért a scavet, és left a hónáljon lett igen. De hú, de megijedtem azt a minden. Ugye, Nem ad semmi hangot, csak ott Google a kocsi mögött, Hát, azt új. csak elkezd lőni. Én is meghaltam. Jókor Tényleg? nézegettem, jókor nézegettem az ambót, hogy menjem a fegyverbe. Igen. Nulla armor, na. Érzek az ilyen. Te megjössz ezzel a űrlény felszereléssel. Én szeretnék látni kint a sötétben. Hát, igen, én úgy döntöttem, én nem akarom. Mondjuk Iron Sight-on van, de azt már nem csináltuk le. Tehát az azért addig nem mentünk Ja, el. csak ráraktad a izét, de azt Igen. lámpa már nem... Vagy micsoda, a szájt már nem ment rá. Azon? Nem lövünk tökéletesnek. Egyébként nem fogsz látni attól a szartól. Nem baj. Nem kell látni, érezni kell. Igen. De azt amikor is a kinyitja a száját, abban a pillanatban hihetetlen. Most még egy darab kiesett a fejhallgatómból amúgy. Mondom, alig szétesik az etap. Most láttam az egy kis darabka. Adj be a csata amúgy! Szálljunk csak ki, várjál! Megy. Segítsünk a csinálsz? havernak. Havernak. Megölték. Engem lőnek. És az tört. Kapta. Halt. Jó, egyik van. Nincs lőszer, nem? Tört, mindenkettő El tört. kéne szednem egy lőszert, mert nincs lőszerem. Az is tört. Kapta. Nincs shieldje. Megvan. Jó. Jesus. Itt van Ja, volt még kettő. Igen. De hagyjön már én meg, bazd meg balog. Jó van, Hát geci kell nekem a questhez 20. Jó, nyugi. Az assist is számít szerintem. Ó, itt az ember. Hogy Istenben vagy már megint amúgy. Itt nálam. Hát de bazd meg, Hát de... hol a faszomba Csak vagy? hogy én mászkálok el, mi? Na jó van. Ez megint az, hogy oda jönnek a mögém, és akkor könnyen le tudnak lőni, mert nem tudok. Lőnek, még bazd meg. Tehát... Cikcak, Benedek, cikcak. Ja, az itt. Te, azt a Cikcak benne, meg cikcak. Azt, na hát. cikcak. Hát ide hackelnek úgyhogy. Nincs van még flash-a. Jó. Ja, meghal. Oké. Nem tudom, mit szükjön. Felsétált valamilyen. Na ezért nem ők az agresszív kezdések. Hát jó lett volna, csak most megöltem, mert mi. Hát jó, de nem tudok arra Ez nem számítani, ide hogy... értő. Jó, érted? Hát értem. Tehát, hogy akkor, na. Na most megcsináltad, és látod, hogy miért nem jó, hogyha ezt csinálom, tessék.
De ha nem öltem volna meg egyszer, akkor most nagyon jó. Jó, lett de nem volna. tudok arra számítani, hogy szar leszel, tehát... Érted? Onnan megölöd veled. Visszamenjek rá? Nem tippeltem, csak nem biztos, hogy megölöd. Dehogy nem. De... Nem menj már bele a kujába! Nem mész a kujába! Jó van. Újra szaladtál! Onnan már nem lehet Jó. visszafordulni, az a baj. Hello there. Jaj! Elrontotta. Most megy a Darius. Ó, ne szórakozzunk már. Jó, oké. Ajaj, életes vagy? Hopp, az ugye le. Nem megfigyelek. Ja? Nem be, azért behívnak. Jaj, azért biztos, hogy kedvélyem. Megyek. Beleállok. Hát azt tettek rólad, az Hát, igazság. ez nem sokat ér hozzá. Látod? Elútiztam a levegőben, nem tudom, láttad de. Igen, én meg beféreltem, hogy elszaladjon. Hirtelen nem tudom eldönteni, hogy hol lőttek, de... Béka brehégő is. Az béka. Nagyon érdekes béka. Nem utás béka. Az. Az kell. Földobom. Hopp, Biztos, a hogy scav ott. Így. Nem lősz, nem. Jött lent. Igen, itt előttem van csak. Megfelelő van. Vagy valahogy. Meghalt. Azt ott van egy pár ember. Bent vagyok, majd jövök. Ez te Jó. vagy, ugye? Ez nem te vagy? Nem. Az Oké. én vagyok már. Igen. Én sisakosnak tűnt. Úgyhogy előtt akarom ott. Volt is rajta. Egy van. Jó, az itt van. Jövök, Alex. Mögötted balog, bazd Hát meg. jó, nem baj, nem lőtt le. Majdnem meghaltál. Enemiben is jók vannak. Hakuna Matata. Hát figyelj, ez egy chilles ember. Szerintem itt van. Hát igen. De tudtad. Hát be hol máshol lehetett volna. Hát akárhol kempelhet. Följöttek ott. There. Ez mi az Isten volt az a gyerek amúgy? I De erre meg fight. fogunk halni. Nem ott vagyok. Ez nem az a képesség volt. Jó is. Kint halt meg. Ne, nem hiszem meg, kilög, Geci! Kilögtél! Hát igen, mert ki akartam menni felszedni a emberünket. De hogy lepattantom rólad? Elmentek innen. Be vagyok vakítva, de lelassít, hiába lő lábon összeset, lelassít. Hú, Betty, ugolj be, vám. Jaj, jó. Új, jobbra van bent. Szép. De, Ott van. Szar vagyok. Ez jó ez a játék amúgy, annyit tekintetben, hogy ez a light karakter, hallod? Ez elsznikelgetek. Ti megöltök mindenkit, én meg elmegyek leplentelni azt a szart befele. Nekem még Breach SMG-vel charge az mész amúgy. Hát nyilván, mert az SMG helyére kell berakni. De a Hát 5 izőrökbe másodperced ott van. van egyébként. Tudom, Micsoda katena van ott. Csak ezzel nem tudok sokat kezdeni, csak ha rájuk szalok és faszom. Hát igen, az kicsit körbe szagod, és nem tudok előni akkor. Ott lootol, csak lőd le, David. Ne, itt van. Hát Ide gyerek, már ahol jön én egy vagyok. másik. Ó, 2 van ott most már. Lelővi a scav, ne! Lőd le, David! Lőd le! Szép. Puff! Megijedtem, hogy a scav elviszi előled. Tisztelem, Nagy bepánikoltál izé. amúgy. Hát ember sétál felé, a scav, ez meg egy Nagy pucér player, lootolja a félsz ott, ládát. nézd, mi van? Remélem, ez a 20 méteren belül voltál, vagy mennyi? 25-ön belül. Hát ez nem sikerült. Nem nagyon hatotta meg őket ez a 6 lövés. Szerencsét neked dive is véletlenül. Ja. Ezek nem tudnak megmozdulni konkrétan. Hát ez undorító. A sok az max range volt, de... Ez is. Ez is betalált! Ó, Diana-t lelokkolt. Diana úgy. Most mindenki blokkolt mindenkit, meg húkolt mindenkit. Jó volt.
Na jó, ez nem jó nekünk, mert ez Zanevi, ez letrédel azért ilyen longba. Ó, megint beszereltetesünk. Szép. Új. Tudunk menni? Tudunk. Ó, vissük a töretet is be, akkor figyelj. Én nem tudom. Ki tankol? Ja, a kis szarjaim. Benedek tankolnak. Hát ez end. Ez is jó. Lehet még endelni 20 szek, amire Zend. GG. Csak ne hajj meg, Dávid. Csak ne hajj meg. Dupla véből megöl a gyerek. A Senna szedi az inhibitort, hát komolyan mondom, üssed már azt a rohadt turetet. Ja, mert mind a hárman megkapni. Hát én nem Ömeljük fel ezt fogom. mind a hárman. Ezt meg fogja őket ölni LeBlanc. Nem tudom, mi a basszom észrevették. Egy dupla véből. Adtak! De nem fogják. Szele. Jó, megvan. Isten. Jó, minionok beütik. Oké. És ez a Jax meg tudja ejteni ezt az 5 emberes pust, akkor nem tudom mi van. Csak a füre. Nagyon jó, hát így nem fogod tudni megállítani. Hát így nem. Nem sok mindent tud csinálni. Nem. Spike down B. Hát az. Itt kaptam egyet. Hát lekéseltek, begeig megjeltek ketten a sarokban. Meg is volt az Omen. Ott is van. Ott is van. Hú. Hiába futkároztam egyből fejbe előtt. Az igen. Hú, megnyerted. Az, what the fuck? Az komoly volt. Jaj. Hová elértük az ötlet? Szia én! Ja, fekete kép van. Yeah.